gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. Never seen a girl that's so jolie. All I want is you, you're my sherry, my sherry. Hogyan készültél erre a mai versenyre? Mit gondolsz, milyenek az esélyed és milyen a többi lány? Teljes gőzerőben vannak, nagyon szép lányok, de esélyesnek tartom magam. Benne leszel a dobogó első 3 fokán? Remélem. Szerintem nagyon szép lányok vannak, és szerintem mindenki egyenlő eséllyel indul. Dobogóra azért számítunk valamelyikre. Szeretnénk. Milyenek a csajok szerinted? Milyen esélyeid vannak? Nagyon csinosak, gyönyörűek. Remélem azért a zsűrinek szimpatikus leszek és lehet esélyem, de elég szoros a verseny, úgy érzem. Jó, mit érzel? Milyen lesz a mai este? A többi csaj mennyire erős? Mennyire fognak veszélyt jelenteni a koronádra? Hát izgulok nagyon, de viszont szerintem jó eséllyel indulok. Voltál már ilyen versenyen? Nem, ez az első, úgyhogy szeretném megnyerni. Te mit néztél a lányokon, mit pontoztál elsősorban? Hát voltak különféle kategóriák, hogy arc, mozgás, alak, kisugárzás, ilyen dolgok. Én összességében néztem ezt az egész dolgot, tehát hogyha mondjuk valaki kijött és tényleg úgy megfogott valamiben, volt neki egy kisugárzása, plusz még hogyha jól is nézett ki, hát akkor abszolút én majdnem mindenkinek egyébként maximum pontszámot adtam. We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. We are gonna dance into the sea. All I want is you, you're my sherry. 2012-ben Bettina Bogyi! We are gonna dance into the sea. All I want is you. Apu, anyu itt volt az első sorban, büszkék voltak rád? Igen, ott szurkoltak az első sorban nekem. Te hogy érezted magad, milyen volt, és hogy milyen érzés volt egyen lecsúszni a dobogóról? Remekül éreztem magam. Nagyon jó volt, iszonyatosan izgultam, csak a legelején. Milyen érzelmekkel, milyen érzésekkel távozol a mai este? Hát nagyon jó, és hát nagyon örülök, hogy harmadik lehettem. You're my